Na mára egy könnyű átmozgató van, 115-ös pulzus környékén, úgyhogy szerintem indulhatunk is. Na mehet a futás? Várjatok, nekem még nincs jelen. Mindjárt megtaláljuk. Na, talált jelet. Jól van. Srácok! Nem akarok kifogásokat keresni, de beteg is vagyok, nem is edzek sokat, nem vagyok sérülve. 2 órát aludtam, szar lesz az egész egyszerűen. Hú, hát egy új 5 km-es PB sikerült.